van a nyakunkon, ugye október 23-a, Orbán majd tart egy ilyen kis megemlékezést. Hát ő már egy pár napja megkezdte a felkészülést, megcsapta 56 szelleme, találkozott Putyin úrral. De amikor meglátta, ugye, ez a kis komodói varánuszunk, szerintem Putyin felé részéről egy ilyen párzási tánc. Már röfög is, bazd meg. Szép ünnep lesz. Azon gondolkoztam, hogy sokan piszkálják Orbánt, hogy nyalogatja a száját. És hogy állítólag azért, hogy nem normális. Nem tudom, jó ideje utánzom őt, figyelem, tanulmányozom, van, hogy vele álmodok. Ilyenkor általában bevizelve ébredek. Jó, hát néha csinálja ezt a szárnyalogatást, észrevettem, hogy csak akkor, a szóba kerül Putyin. Putyin hol? Jó napot, Putyin úr! Bocsásson meg, mentek ön mögött? Ő szeretne mögöttem? Hajrá, hajrá! Ez még a holdról is látszik.